Üdv mindenkinek, ez itt a Fekete-Fehér Dzsungel, a 64 mező, a sakkparti. És ha minden úgy alakul, ahogy én ezt eredetileg megterveztem, akkor ezt a videót aznap látjátok, amikor én visszatérek 10 napos távollétemről, és remélhetőleg minden rendben volt, remélhetőleg jól éreztem magam, és remélhetőleg készen állok arra, hogy újabb baromságokkal szórakoztassam a jólétet. Legalábbis ez a terv, ha jó esetben jön a mai napon, már ez tényleg akkor megy fel, hanem akkor ez ugye valami viccesen fog nektek hangzani. Mindenesetre ez akkor megy fel, amikor terveztem, hogy felmegy. Ez a futó csere azért volt, hogy az enyém a rossz futó, az övé jó futó, viszont hogy javott gyenge, mivel ezzel jutott el, amire nem számítottam, speciál, zárójel bezárva, kicsit beszéltünk a sakról is. Szóval ez a videó elvileg ezen a napon fog felmenni, amikor én visszatértem, és a lánynak harcra kész vagyok. De hogy ez így is van-e, ez egy másik kérdés. Mindenesetre arról, hogy milyen volt, mi lesz, készítés vagyok-e, vagy új videók gyártására, etc. Ezt a gyalogot támadom azért jövök én, de a jelánnal. Boldogan sülyeztem passzivitásba azt az érzéket, csak én rövid időre is. Amikor az abban, hogy e-hálhat után vissza kell lépni, csak akkor ez a gyalog lesz, nem egy csúnya rossz és szomorú helyzetben. Sáncszerűt ez a boldog, hogy én nem szeretném a muszárba jönni, a másik irányba sáncol. Oké, akkor kezdjük a versenyt. Ki tudja előbb kicsinálni a másik királyállását, című játékunk következik. Reméljük, hogy így fogunk nyerni. Ez a 24 az nagyon csúnya, azt hiszem, hogy nagy égből meglépni, már pedig csak időkérdése. Igen, az ennyire kidobja, na most már nem fogja meglépni, és a meglépés nem igaznak ilyen sok jót hozni. Mint egy tolog a két alatt egy dolog járt, mint amikor gondolt magáról. Ha ide lépek vezére, falt, meg kéne védeni. És ezt viszont vissza tudom hozni ide, és most már nem tudja kilakni. Nem volt olyan okos a fétésnél az a H5. Tologathatok tovább, engem az nem különösebben érdekel, már csak ezért sem. Az sok szerencsét ahhoz, hogy a vezéredet valahogy aktivizálni, és a bástya H4 az mondjuk nem lenne egy fincsi lépés. Akkor igen, F4-ben jó. Nem lesz extra védője. Ilyen, azért nem át kellett ugyanállni. Igen, bástya, mint H5, nem is H4, jó van. Ezzel egy kicsit talán hülye helyzetbe hoztam magam. Látjuk, hogy hogy alakul, és lecseréljem a, hát muszáj lecserélni a fontos védőbábomat. Bármennyire kellemetlen, és akkor ezt a másik huszárt azzal lendülettel megpróbálom áthozni. Bástyagévet nem lesz fincsi. Nem tudom a bástyagévetet. Nem is tudom, hogy üljek-e vagy sírjek-e miatt. Első körben szabaduljunk meg attól a veszélytől, hogy kötésbe kerülünk. Ne, ti valamiért azt hiszitek, hogy én jól sakkozom. Én tudnék jól sakkozni, de nem teszem. És itt látjátok, hogy miért. Na és én most megértem a H4 lépést, és hogyha ő kell, mert amposzal üt, akkor F3, F2-vel leütem, és akkor a huszár még mindig védi a bábot. Legalábbis ebben bízom. Anyagi hátrányom nincs, ugye, mint a mellékelt ábra mutatja, de ettől még a helyzetem egyáltalán nem jó. Ó! Lehet, hogy tudok kicsit egyszerűsíteni a szituáció, vagy azért cserével? Boldogan megcsinálom. Reméljük, hogy ez nem nagy hülyeség. D3 védve van. H4-re szél vezére leított, nem hoz neki túl nagy lehetőségeket. Nem megvédi, kigondolta volna. Boldogan vállalom a vezércserét. És itt egy minimális ellenjáték. Szolvástjával, remélem örülsz. Kedves drága ellenfelem, hogy minimális ellenjátékra szertettem, hogy ezt a gyalogot szépen el is távolíthatom. Megvédi helyet, hogy ellépne vele, érdekes. Bár nekem ez százszor jobb. Mert ez a bástya tök passzív lesz, és a huszár most ezek után nem tud ide lépni, azt akartam mondani, hogy oda tud. Stay.
anyagi áldozatot akarna itt csinálni, nem ér el vele túl sokat, ugye jól látom én azt. Hamarosan megtudjuk, minden esetre én a másik bástyámat szeretném ide felhozni, ha őt az nem zavarja, valószínűleg zavarja, úgyhogy majd csinálni fog valamit az ügyben, legalábbis én ezt feltételezném. A király szárnya, annak én nincs semmi gyalogiat, mert én egy végjátékot rendkívül élveznék, én azt boldogan elkezdeni, mi a fasz léptél te szerencsére. Hát én is arra jó, hogy megállítsa a viszáromat, ugye a bástyámat, a másodikat. Ezt adom. Ezt a királyt hadd toljam fel szépen H3-ig. Megindítjuk a gyalogokat. Az, mondom, azért lenne nekem, hogy cserélgetni nagyon, mert pozicionálisan én boldog vagyok ezzel a két extra gyaloggal. És nincs semmi, ami őket elállná az útjukat. Semmi csúnyaság. Gyere fel szépen királyom. Én pedig itt lehet, hogy elindul majd lefele, hogy itt valamit csináljam. Lejárték a másik oldalon. Uh-huh. De a huszár teljesen kiiktatta magát a játékból egyelőre. Ezt ne felejtjük. Én pedig élnék a lehetőséggel, hogy elkezdjem építeni a magam játék lehetőségeit. Toljuk meg ezeket a gyalogokat, a huszár átjöhet ide. Mondom, ha te szeretnél cserélni, abba boldogan benne vagyok. Főleg az azt jelenti, hogy a másik bástyámat is felnyomhatom itt a torkodon. Jaj, de próbálkozik valaki, takarodjat a F4-re, nem akar lejönni, az nem jó neki. Marad F8, mert E7-en leütöm a huszárt. Ja persze, kötésben van a gyalog, én marha. Most már nincs. Most már mehet E7-re. Kicsit variáljunk. Ha leüti és visszaütök a huszárról, akkor ide jöhetek, ami nem adná nekem túl rossz. Ő nem foglalkozik vele. Hová szeretne lépni? Szerintem ő ide szeretne eljutni. G5-re. Amit én elég könnyen meg tudok akadályozni. F4-re továbbra sem tud lejönni. Szeretném, ha ez így is maradna. Ha jönne be nekem, ha jön a huszár G5-re, egyébként nem tud mit csinálni. Aztán én csak elküldöm a királyra. Nem szerintem igazából az arra jó, hogy itt a huszáról is sem. Én a bástya végjátékot is aláírok. A gyalog körülött vissza mit csinálok? Cserélgetek. Boldogan cserélgetek. Ha huszáról üt, akkor is boldogan cserélgetek. Nem a gyalog körülött vissza, úgyhogy itt a lehetőség az én huszáromnak arra, hogy csináljon is valamit. Ha lecserélik, királya ütök és közelítek hozzá ide jobban. Van egy dolog előnyöm, hogy szerintem egy egész baráti végjáték eddig nekem, ha nem baszom el, ami egyáltalán nem belom, tehát látnotok kellett volna az előző partit, amit játszottam. D3-ot szeretné megkóstolgatni. Egyelőre védi a huszárom, az egyelőre, itt a legfontosabb. Szóval, ha B4-et lépnék, ez a huszár lejöhet B3-ra, ahol túl sok minden nem tud egyelőre legalábbis csinálni. És akkor, ha vagy visszamegy B7-re, vagy E7-re, igazából jó, hogy az ott nem csinál semmit, úgyhogy én tologathatom ezeket a gyalogokat tovább a legnagyobb békében előre. Mindenből egy időpazarló lépés volt szerintem a részéről, amelyeken semmi bajom nincs. De király muszáj itt majd, hogy védje ezt a gyalogot. Tologass tovább, nyugodtasán, nem tudom, mindig meg tudom lépni B4-et, ha meg akarnám. Engem egyéb dolgok foglalkoztatnak, mégpedig az, hogy érvényesítsem az itteni királyszárnyi gyalog töbletemet, ami őt eddig nem zavarta, de nagyon hamar rá fog jönni, hogy ezek kellett volna, hogy foglalkozzon, mégpedig nem is kicsit, itt a lehetőség, hogy ezt a huszárt ide berakjam. Ha üt D3-on, az engem jelenállás szerint nem érdekel, mert én nagyon gyorsan tudok itt nyerni, ha üt D3-on. Huszár F6 csak, király D8, G7, és akkor ő orbitálisan megszívta, teljesen mindegy, hogy üt a D3-on vagy sem. Akkor neki már késő. Ez a lépés semmit nem csinált, hogy megakadályozza azt, amit én terveztem. Sőt, nincs is sőt, ez egy értelmetlen lépés van. És most jön G7. Ez a bástya konkrétan meghalt. Hát bástya A6 esetleg, de akkor matta egy lépésben. Úgyhogy ez valószínűleg nem tartozik a kedvenc megoldásai közé.
minden más esetben elveszíti a bástyát, meg hát ez igazából a parti. Tehát, hogy ez miért hagyta, hogy ott ne történjen semmi, a számomra rejtély. De hát ő biztos jobban tudta. Vagy nem. És most várjuk türelemmel, amíg kitalálja, hogy hogyan fogja magát nem kihúzni ebből a csávából. Örülünk, hogy adtál egy sakkot, mit gondolsz, ezt nem fogom a gyaloggal visszaütni. És most feladta. Ugye az egyetlen, amit talán érdemli lehetett, hogyha a huszáról ütök vissza, akkor ugye be tud jönni, és akkor meg semmivel nem jobb neki igazából. Sőt, még igazán jobb is lett volna, ha izével ütöm. Huszárral, mert akkor ez a gyalog nem szabadul el. De így is úgy is megnyertem a partit. Szóval ez volt egy kis sakmára, és innen folytatjuk legközelebb valamivel. A jó ég tudja, mivel.